Nem szeretem a politizálást, tehát abszolút nem is vagyok hajlandó követni az egészet, én érek az én kis magam világába. Én elvők a kis életemben. Én tök jól meg vagyok a saját kis világomban. Gyakran elhangzó érv társaságban, ha politika kerül szóba, hogy hagyjuk a témát, csak megöli a hangulatot, vagy úgyis felidegesít valakit. Különben is attól, hogy beszélünk róla, még nem fog változni semmi. Ez a hozzáállás a politikába, közéletbe való beleszarás szofisztikáltabb neve az apolitikusság. Egyébként annó a görögök még nem apolitikusnak hívták a politikával nem foglalkozó személyeket, hanem idiótának. Innen ered ez a szó. De miért elfogadott, miért gyakori és miért tűnik menőnek az, hogy nem foglalkozunk a minket érintő ügyekkel? Most ezt szedjük össze. Konfliktuskerülés. Talán a legérthetőbb indok a politizálás kerülésére, hogy konfliktus szül az emberek között. Rohadj meg a kurva anyádba! Persze számos olyan társaságot ismerünk, ahol a politizáló felek között semmiféle hajbakapás nem szül a politika, de ők rendszerint alapból is egy véleményen lévő emberek. Igen. Az apolitikusok viszont joggal gondolják, hogy mivel politikai véleményük nem ismert és nem összetartó ereje a társaságnak, ha elmondják, összeveszhetnek valamelyik barátjukkal, családtagjukkal, kollégájukkal. Azt pedig ki akarná magától kiprovokálni, amikor amúgy is annyi minden miatt veszünk össze egymással nap mint nap. Lustaság. A lustaságra ugyanakkor már kevesebb mentség van. A politizálás tulajdonképpen nem lipcsizést, nácizást jelent, hanem közügyek és ideológiák menti álláspontok ismertetését, érvek ütköztetését, ez pedig intellektuális feladat, ami koncentrációt és szellemi energiabefektetést igényel. Ez pedig rohadt fárasztó. Sokaknak már az is megterhelő feladat, hogy felfogják, mennyi is 1300 milliárd forint. Össze vagyok kavarva. Mészáros Lőrinc bámulatos gazdagodásáról pedig már ne is beszéljünk. Mi az, hogy korrupció? Sokkal könnyebb értelmezni és elutasítani a saját szemünkkel látható úrizálást, mint például a Rolex karórát, vagy a magánhelikopterezést egy esküvőn. De a kis összegű korrupciós ügyek láttán is sokaknak kinyílik a bicska a zsebében, lásd 15 milliós Nokiás doboz. Ezek az összegek még viszonylag könnyen értelmezhetők, a nerlovagok 100 milliárdos tendernyeréseit viszont már képtelenség felfogni. Ehhez adunk segítségül egy szemléltető ábrát a millió és a milliárd vonatkozásában. Míg 1 millió másodperc 11 nap, addig 1 milliárd másodperc 33 év. Csalódottság. Ez az érv az egyik leggyakoribb és talán a legfájóbb. Minek ezzel foglalkozni, úgysem változik semmi. A Gyurcsány is lopott, az Orbán is lopt, most legalább a magyarok lopnak, nem a multik, bárcsak én is úgy tudnék lopni. Jó, az utolsó talán egy picit túlzás, de a kiábrándultság, a tehetetlen csalódás szinte minden társaságban tetten érhető. Meg vagyok egy kis saját életemben, kis saját világomban, és úgymond ez érdekel. Azt, hogy most én elkezdenék politizálni, az nem fog semmit se jelenteni, úgymond. És ez valahol teljesen érthető, hiszen az egyén önmagában valóban csekély erőt képvisel a hatalommal szemben, ami ahelyett, hogy szolgálná, cserben hagyja őt. Ezt az érzést erősíti, ha az ember azt látja, hogy nemhogy a több tucat sokszor dögunalmas megbeszélő műsornak, miniszterelnök úr, ön bár azt mondta, hogy ezt a különbséget önök meg szokták tenni, nem tették meg. De még a több 10 vagy akár 100 000-es tüntetéseknek sincs az égvilágon semmilyen következménye a hatalomra nézve, vagy bármilyen pozitív hatása az életünkre. Hát mit érhetne el akkor ő, a kisember egymaga azzal, hogy szidja a kormányt vagy az ellenzéket? Félelem. A csalódottsághoz tartozik egy másik önfelmentési stratégia, a politikai kishitűség. Arról, hogy ki a jobb focista, vagy melyik a jobb gyorsétterem, mindenki mer vitatkozni, de arról, hogy melyik a jobb párt vagy politikus, már sokkal kevesebben. Ennek egyik oka, hogy politikai véleményt formálni nagyrészt morális kérdés és valódi értékválasztásról szól, viszont az már önmagában immorális dolog, hogyha nem vagyunk hajlandóak vagy félünk értékek között választani. Sokan pedig simán úgy érzik, hogy a politika olyan dolog, amivel kapcsolatban csak nagyon tájékozottan szabad megnyilvánulni. Máskülönben nevetségessé válnak, mert nem tudják megvédeni az álláspontjukat. Ettől egyébként joggal félnek. Mondjuk ez az árcsökkentés. Mi az a árcsökkentés? Én csak hallottam. Viszont mindenkinek joga van hozzá, hogy a saját élethelyzete, tapasztalatai alapján véleményt formáljon a politikáról, legfeljebb téved, és akkor majd finomít rajta. Még mindig jobb, mintha apolitikus marad. Eddig az apolitikusság általános jellemzőit szedtük össze, a továbbiakban pedig arról lesz szó, hogy melyek azok a speciális magyar jellemzők, amik ezt elősegítik. Úgy vagyok vele, hogy jobb, hogyha nem tudom, hogy mi folyik az országban. Engem a politika az inkább csak idegesít, úgyhogy nem is nézek tévét, nem is olvasok újságot. Média.
Fontos tisztázni, hogy a politikus nem más, mint egy cseléd, akire rábíztuk a kamra kulcsát, hogy azt őrizze, és ha azt látjuk, hogy kezd kiürülni az a kamra, akkor őt el lehet zavarni. Ha pedig egy politikus így bánik a számára nem baráti sajtó képviselőivel, sajtónak nyilatkozom, és valami nem tartozik ebben a tárgyban. Magyar foci. Gyáraknak nem válaszolok. akkor ott megcserélődtek a szerepek, és a politikus nem csak őt veszi semmibe, hanem az általa képviselt olvasók, nézők tömegeit is. Teljes szereptévesztés, hogy a politikus csak annak válaszol, akinek akar, a neki nem szimpatikus sajtónak pedig kussa neve, a politikus ugyanis nem több, mint egy közszolga, választott tisztségviselő, akinek kötelessége tájékoztatni a választókat, azáltal, hogy válaszol a sajtó kérdéseire. Nem tudna valami olyan kérdést feltenni, amire pozitívan lehet válaszolni? Ez pedig egy ideig dühítő, hogy nem válaszol a kérdésekre, de egy idő után megszokjuk. Civil szervezetek. De nem csak az emberek valódi tájékoztatásának hiánya növeli az apolitikusságot, hanem az érdekképviseleti szervek, civil szervezetek szisztematikus támadása és ellehetetlenítése is. Ezeknek az a feladatuk, hogy olyan értékek védelméért és segítéséért dolgozzanak, mint az emberi méltóság, a szólásszabadság, a demokrácia, az egyenlőség, a jogállamiság, valamint az emberi jogok tiszteletben tartása, beleértve a kisebbségek jogait is. Amikor egy kormány ezeket az értékeket támadja, a civil szervezetek pedig kritikát fogalmaznak meg ezzel szemben, vagy esetleg éppen olyan tevékenységet folytatnak, ami nem tetszik a hatalomnak, azonnal célkeresztbe kerülnek. Ki milyen érdekeket szolgál? Idegen érdekeket, hazai érdekeket. Ez pedig sokaktól elveszi a kedvet, hogy közélettel foglalkozzanak. Az ellenzék. És természetesen ott vannak a nem kormánypárti politikusok is, akik hol jobban, hol kevésbé hitelesen játsszák az ellenzék szerepét. Az istenit neki! Soros volt-e az, vagy ki volt az? De a 4 évenkénti összefogósdi és taktikázva töketlenkedő, egymást felzabáló trükközések és hátbatámadások valójában a legtökéletesebb alapot adják az apolitikusságra kicsit is hajlamos embereknek, hogy inkább leszarják az egészet. Annyira, hogy a politikában nem vagyok benne. Még inkább nem foglalkozok vele. Most én egyedül nem tudom megváltoztatni, jó sok kis ember összefog, akkor persze lehet valamit, de nem egy ember szavazata fogja eldönteni. Szóval az eddigieket összefoglalva, az apolitikusság dilemmájának megoldásához azt a tényt kell elfogadnunk, hogy rengeteg dolog van a világon, amire látszólag nincs hatásunk. Ilyen a klímaváltozás, a benzinárak, a magyar foci és a politika is. Pedig valójában mindre van hatásunk, csak vagy nem vagyunk tisztában ezzel, vagy nem mérjük fel eléggé a súlyukat, ezért nem érezzük, hogy véleményünk bármit is változtathat rajtuk. Az önfelmentő magyarázatainkkal és a felelősség másokra hárításával pedig pontosan az olyan politikai rendszerek érdekét szolgáljuk ki, amik attól működnek jól, hogy azt a látszólagos üzletet kínálják, ha politikailag inaktív vagy, békén hagynak és könnyebben érvényesülsz. És majd az év végén, hogyha úgy vannak a számok, akkor emelek megint novemberben. A civilek, a sajtó és a nyilvános térben kritikát megfogalmazók elleni hadjárat pontosan ezt a célt szolgálja, hogy ne csak kritika ne legyen, de fogékonyság se rá. És aki ebbe beletörődött, hát egészségére. Akinek viszont ez nem oké, annak számos lehetősége van. Tájékozódni, vitatkozni, hangosan kimondani, ha valamivel nem ért egyet, vagy kiállni olyan értékek mellett, amiket fontosnak, támogatandónak tart. Ezek után sokkal nehezebb lesz a politikusoknak és az őket kiszolgáló fórumoknak átverni a társadalmat, mert már tájékozottabb, tudatosabb választópolgárokkal lesz dolguk, nem pedig könnyen manipulálható apolitikus masszákkal. Nem tudom, hogy milyenek lesznek, komolyan mondom tényleg, de szerintem jók.